Nem találod? Nem? Nem találod? Hova esett a cumika? Nem találja a Bobo? Nem találod? Nem. Jaj. Nem találod, szívem? Hol lett a cumi? Nem tudod? Hát ne keressük meg! Nem tudod, hol van? Nem tudod? Nem. Nem tudod, szívem? Hát hová lett a cumi? Nem. Anyu se tudja, hogy hol van. Anyu se tudja, hogy hol van. Nem. Nincs meg az a cumi? Nincsen meg? Elveszett a cumi, lányom? Gwenda, elveszett? Nincsen meg, ugye szívem?